Sziasztok, Dávid vagyok, a Pajzs Rally Team navigátora, tartsatok velünk az idei második versenyünkre. Foglaljuk össze, hogy mik az esélyeink a mai nap. Én mondjuk hulla vagyok a hajnali 3-as keléssel, de talán összeszedjük magunkat, mire odaérünk. Az autóval kapcsolatban mit lehetne elmondani? Van töltésünk, úgyhogy talán aksit nem kell ezúttal cserélni. Nem hiszem benne. Hát azért reménykedek, mert most nincsen autónk pluszba, csak a trailer. Abból azért jó lenne, nem kéne kipakolni a 3-szor akkora aksit. Ja, így is vicces lesz a pályabejárás majd trailerrel. Az esélyeinkről esetleg valami. Én azért azt mondom, benne van az, hogy első helyen legyünk, de hát mindig történik valami. Most ez nem nagy képűség, csak... Az első 5-ben legyünk benne. Csak most amennyire ismerjük a mezőnyt, elvileg lehetőségünk van rá, de azért a dobogóra mindenképpen szeretnénk bekerülni. Van lehetőségünk. Ja. Ezekben mondjuk nem sok fog behallatszódni. De mindegy, én azért reménykedek mindenképpen egy dobogóba. Mindig így indul a nap, aztán az első gyorsan elmegy a kedvünk az egésztől. Majd meglátjuk. Ja tényleg, meg új gumink van. Mi ez? Eddig Rivi gummal mentünk, most pedig egy profil márkájú van. Amúgy a Rivi gummal meg vagyunk elégedve, csak úgy néz ki, hogy hiánycikk lett az egész országból, úgyhogy kénytelenek voltunk beszerezni egy ilyet, majd meglátjuk, hogy mire lesz elég. Nem, de valami kisbolt lehet, hogy van écsen. Na jó van. Akkor ezt még ledokumentálom, hogy rohadtul elfelejtettünk elemet venni az átbeszélőbe. Úgyhogy lehet, hogy trükkös lesz ez a mai nap. Az első meglepetés, aztán még oda se értünk. Az meg. Tudsz kiabálni? Persze. Tüdőgyulladást kapok a végére, meg torokgyulladást, de majd valami lesz. Ja. Ez meg. Még jó, hogy elmondták, hogy nem lehet gumit melegíteni a depóba. Pályabejárás megvolt. Mit szólsz a pályához? Nem tetszik. Tele van visszafordítóval, ami sper meg minden nélkül remek. Én mondjuk már akkor elkeseredtem, mikor megláttam, hogy mindenki irányszámos itt a depóba, csak mi nem. De hát innen szép nyerni. Azért az Opelre kíváncsi leszek. De hát gondolom, hogyha már ennyit költöttek autóra, biztos nem botlábú. Úgyhogy... De hát mindig lehet valami technikai hiba. Mondjuk nálunk is, de majd meglátjuk. Zozó, te már teljes pánikba vagy az Igen. első gyors előtt. De friss levegőn vagyunk, akár csillasban. Ja. Nem kell ragaszkodni a pontokhoz. Jó levegőn voltak, a fiúk utaztak egyet. Be vagyok szarva, de nincs baj. Amúgy ezt sokan félreértik, mikor mondom, hogy már ilyenkor remeg a kezem, meg minden, hogy félek, meg mit tudom én, de nem csak jó eredményt akar elérni amúgy az ember. Én azon izgulok, nem azon, hogy most becsúszunk valahova, vagy mit tudom én. Általában az első gyors után amúgy leszokott menni rólam, de nálad a végig, nem? Ameddig nem hajtjuk össze a ponyvát, addig stresszbe vagy. Sajnos igen. Eredménycentrikus. Ja. Az a baj. Hát nem baj, csak ezzel a pénztárcával. Baj. Mondjuk, Szponzorokat keresünk, jöhet bárki. Igen. Mindent rámatricázunk. Milkacsok is pont szeret, mert ahol a súly, a tapadás. Mindegy. Úgyhogy hiszhatunk. Csoki, alkohol, óvszer, mindent rámatricázunk, csak adjanak pénzt.
Cseréljünk elemet, nem? Mert így nem leszünk meg. Ja, tényleg, az kéne. Jó van. Majd még veszek föl videót az első gyors után. Majd akkor is megint kétségbe leszünk esve. Hogy milyen volt. Ja. Vagy hát beszéljük meg, mi volt az első körön. Hát ez nem a mi pályánk lesz, összességében az biztos. Nagyon sok a visszafordító. Hú, bazzeg, én ugye fáradtam, beszélni se tudok. Pedig minden erőfeszítésem hiába, mert a felétől nem volt átbeszélőnk se, csak a poén kedvéért. Tapadásunk az 0 volt, most még egyelőre abban reménykedünk, hogy túl nagy nyomással mentünk, de aztán, hogyha nem válik be, akkor visszacseréljük ezt a nem is tudom milyen gumit Rivigumra. De mindegy, mert úgyis a Rotation a legjobb márka. Ezt már megbeszéltük itt a depóba. Hát kiautóztuk, amit tudtunk, csak az volt a baj, hogy igazából az egész pályán keresztbe kasul mászkáltunk, tapadás nélkül jobbat nem tudtunk tenni. Így se volt rossz. De hát nyilván közel nem volt olyan idő, mint amit meg tudnánk futni, hogyha minden rendben lenne. Úgy néz ki, hogy az első helyezett úgy elhúzott tőlünk, hogy ezt már utolérni nem fogjuk. De igazából egy dobogós hely, az még lehet, nem? Szerintem. Meg én azért reménykedek, hogy most jelentősen fogunk javulni, hogyha lesz némi tapadásunk is, mert azt hallottam, az álmos könyv szerint jó, hogyha van tapadás. Ja, nagyjából ennyi. Ja, meg volt valami baleset előttünk, de én nem láttam, hogy lett volna sárga zászló, úgyhogy az rendben lesz, de egyébként az is kivett belőle, mert éreztem, hogy elvetted a gázt. Nem. Pont szembe álltak a féktávon, pont szembe álltak a búja mögött. Nem tudtam én sem, hogy mi lesz. Na mindegy, majd talán lesz belső felvételünk, aztán azon be tudom vágni. Ezen kívül igazából rendben volt, csak lopni mentünk minden féktávon. Látjuk az erőviszonyokat. Azért én még egy dobogóba reménykedek. Ennyi. Lehet, hogy több nézőnk lenne, ezt a hölgyet kameráztam volna most. De lejöttünk a második gyorsról. Én már megpusztulok, olyan melegen van, úgyhogy az energiaszintem is ehhez mért. Azóta is már ki vagy a melegtől, amúgy nem? Én már mindentől ki vagyok. Ja, na de térjünk a lényegre. Kaptunk egy sárga zászlót, viszont lejjebb engedtük a guminyomást. Most már egy fokkal jobb volt a gumi, de lehet, hogy visszaállunk Rivigumra, sőt biztos, mert még mindig össze-vissza radíroz. Megint teljes pályán mászkáltunk össze-vissza. Egyébként rontottunk is az időn, de nem tudjuk, hogy valójában mi a helyzet, mert ugye a sárga zászló miatt lelassítottunk, úgyhogy erre majd átlag időt kapunk. Az egyik ellenfél ugye kiesett előlünk, ugye ő miatt kellett lassítanunk, de így is jelenleg a harmadik helyen állunk. Javításra nagyon esély nincsen szerintem, most így. Viszont még a harmadik helyen meg kell küzdenünk, mert 4 másodpercen belül? 4 másodpercen belül van a következő autó. Amúgy érzésre szerintem kicsit jobb volt most ez a kör. Csodák, hát jó, persze a sárga zászló miatt persze lassabbak voltunk, de összességében szerintem ez már jobb volt. Amúgy. Az autóval technikai problémák nincsenek. Én piszkosul elfáradtam már most. Hát ez a minisprintnek a teljes távja szokott lenni, amit eddig teljesítettünk, meg hát jó meleg van. Más valami hozzáfűzni valód? Menjünk haza. Meleg van. Most még azért egy dobogót valahogy össze kéne szedni. Jó hír az, hogy ha most sikerülne a következő 2 körön jelentőset javulnunk, ugye erre a körre átlag időt kapunk, akkor lehet, hogy még jobban járunk, mint hogyha beírták volna ott a rendes időnket sárga zászló nélkül, mert ugye a jobb gumik átlag idejét kapjuk majd meg. Azt lehet, hogy elbasszuk az egészet aztán. Na mindegy, akkor legalább nem kell megvárni a díjkiosztót. Majd időben meglátjuk. Ja, időben. Jó levegőn voltak a fiúk. Így van, akácillot is. Napon voltak D-vitamin, Ja.
Ez egy kicsit szomorú, hogy 2 Lada van előttünk, ez nekem fájó pont, de hát nyilván azok is tök jó megépített autó. Most ezt el kell ismerni, jobb a technika, jobb a sofőr, Ja. sok a pénz, nekünk meg nincs. Az, hogy jobbak, az nem a pénzzel múlik. Hát az nem. Feltétlen, de biztos, hogy a technika is jó alattunk, mert az egyiken láttam, hogy Hankó gumik vannak. Egy olyan szett gumi árát éri az egész autónk, szóval ahhoz képest jók vagyunk. Ja. Amúgy ezt már valószínűleg nem fogom beletenni, már csak unalmamban beszélek. Mindegy, lenyomom a francba. Most már nincs lelkesedésem beszélni. A mellékállt ábra mutatja, már hazafele tartunk, mert történt egy kis műhiba, ugyanis megpróbáltuk lecserélni a kereket, ami igazából sikerült is, csak közben azt vettük észre, hogy egy olajtócsa van az autó alatt. Valószínűleg a teknő repett meg, valahol felütöttük, ami érdekes amúgy, mert van haspáncélunk, de mindegy. Szomorú, mert a 3. helyről estünk ki, de hát ez egy technikai sport. Ezelőtt a Volkswagen járt, ugyanígy mondtam, hogy bármikor megtörténhet velünk is. Mondjuk akkor még reménykedtem, hogy nem ilyen hamar. De hát ez ilyen. De nézzük a jó oldalát, tettünk egy jó jégkrémet hazafele. Meg egy rántott szendvicset. Ja, meg a rántott húsos szendvicsért érdemes volt fölkelni hajnali 3-kor. Hulla fáradtan megyünk. Ja, Meg egy kicsit szomorúan. szomorúan. De azért talán következőben újra rajthoz tudunk állni. Nem hiszem, hogy lenne valami akadálya. Úgyhogy sajnos ez egy ilyen rövid videó lesz. Talán a... Rotáció, markájú, gumival többet nem megyünk. Ja. Ja, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet. Majd talán legközelebb egy izgalmasabb videót tudunk összehozni. Ez most nem rajtunk múlott. Sziasztok!